Csokolom! Ezt most ilyen full fanból csinálom, letöltöm egy ilyen random játékot Steamen, hagyjál már engem békén, nem érdekel. Szóval, letöltöm random ezt a játékot Steamen, mert ingyenes volt, egyébként fizetős. Nem tudom miről szól egyáltalán. Majd talán megvágom, fogalmam sincs, annyira nem érdekel. Finally school is over! Oh my god! Nem engedi nagyon fordulni, mi a fasz? 9/11. Good thing my friends ask me to look after their house while they are on vacation. It's a great chance to relax a bit. Nagyon crazy game. Eddig nagyon tetszik. I wonder how everything's set up at their place. Hopefully there won't be any surprises. Hát ez már nagyon izé, hogy surprises lesz, ez már nagyon gyanús. Szóval, ja. Hát, ez jól sikerül, blow up-ol, és akkor és akkor olyan lesz, mint készó. Alright, the main thing is not to forget to look for some side jobs while I'm there. Everything else is just details. Szóval olyan lesz, mint készó, csak jobban leszek durva. The neighborhood feels calm, and I can almost breathe freely! It's nice having a little forest nearby. Isn't this a perfect way to start the summer? De nekem az igaz, szép, grafika tetszik, kicsit hangyás, de nem baj. Én is sétálom volna kicsit. Well then, welcome to your new home for the next week. Ah, most végre én irányítok. Én megyek is haza. Ah, faszom, láthatlan fal. De... Jó, itt valahol el van dugva a kulcs a teraszán. Eddig hogy nem törtek be? Ah! I think I start by looking around the house, wondering where I'm going to sleep tonight. Valamit lootaltok? I think I should turn the light on, ez egy jó ötlet. La la la. Kukucs. Kukucs. Ó, én itt akarok aludni. El kell megcsinálni, már most fosok egyébként, szóval meg fogok halni. Explore the house. Hú, úgy felfedezném Norbi seglikát. Itt vagyok, már pazaroljuk az áramot. Let's go, igen. Bazzeg, visszajönnek és így olyan üzéjük lesz. Ez egy pornó magazin? Oh, ebből sem fog semmi sem maradni. Bazzeg. Mikrozzak már villát, akarok mikrovillát. Nem tudok lerakni. Nem tudom, akkor pornó magazin ragadt a kezemet. Jó, bazzeg, lehűtöm a házat is. Fura gyerekműsor. Mert egy pornómagazin még a kezemhez ragad. Nem tudom lerakni a pornómagazint, bazd meg, a Playboy-t. Ó, kicsit éhes vagyok. I haven't eaten anything yet today, so it might be a good idea to go to the kitchen and make some sandwich to eat. Hol van kenyér? Kenyér, nem tudom lerakni. De oké, a pornómagazin. Cheese. Jó, a levegőnre raktam. Toasted. Van valahol pirító? Jó, a mikróban nem tudok pirítani kenyeret. Ez szomorú. Beszarok, nem is azon van a baj, hogy hogy ijesztő a játék, a jaj besorol. Azzal van a baj, hogy nincs ilyen pirítós. Love is the best feeling when you learn dark Mongol psychology at a young age. Még
mindig felmerül a kérdés, hol tudok én faszom kenyeret pirítani? Most vicc nélkül. Most erre actually rákeresek. Most... Az én beszarom, azért is találom meg! Mi a faszom? Na nézzük, hogy ő hogyan csinálja. Mi van? Bazd meg! Jó, megettem. Guess now I can get some rest at the computer in the second floor room and go to bed. Gyerünk, kis kocogás! Gyerünk, nem, még nem megyünk, még kocogunk egy kört. Égre a zsír! Rubin tréka. Oké, Rubin tréka cigány. Jó, Rubin tréka nem román. De az előző életében kétszer is élt Romániában. Nem Romániában, Rómában. Ugyanaz a kettő egyébként nagyjából, nem? I want to sleep, nem érdekel, hozzák snékezünk. Az turista. Jó. Bazzeg, se nem hiszem semmire. Tudom, itt egy piros kocsi van, a faszom. Demencia! Nem, itt egy piros kocsi, így. Jó. You are already in the game, I can see you. Neki mit csinálsz, hogy a nővér szobájába pucíran, nedves álmod lesz? Turn off the light, de bazzeg, jó, így jó. Rendben, a kis saroklámpa az még aktív. Május 25, 3 óra 25 AM. Szóval ez még mi hiszed? Bazzeg, hogyha szomjas vagy, akkor ne szódát igyál. Jó. De nemrég lekapcsoltam a villanyt, akkor miért volt felkapcsolva? Oké. Most azt mondom, hogy valami, de én megijedtem! Bazzeg, semmi sincs... What are you doing, Hannah? Who are you? What are you doing on my property at this hour? Yeah, sorry, I'm from the neighboring house. Heard some noise, and when I saw you, I thought you were a thief. This is my friend's house. They asked me to keep an eye on it. Who are your... What's your friend's name? Oliver and Emily. Yeah, I know them all right. That's a relief. So you're Hera all alone watching the house. Aren't you scared being out so late? Yeah, alone? Why should I be scared? Kids these days don't even read the papers, do you? No idea what's going on around here? What do you mean? People say there's a killer around these parts. They found a man's body in the woods the other day. Bazd meg, én ilyenkor így elmegyek a sarokba sírni. Thanks for the heads up, I'll be careful. Thanks for the head, ha. I better get to bed. Sorry again for spooking you. És ő mit keres itt, bazzeg? Ő mit keres itt hajnali 3-kor? Nekem ő... Milyen pedofil feje van? Így nézett ki a pedofil testvérem, aki megfogott engem az öltözőbe. Egyébként most nagyon fosok. Ez így nagyon fosok. Azért én nagyon meg vagyok fosva. Azt mondom, 91. Jó, ez már reggel van. Ilyenkor nem fos annyira. It was an anxious night, but anyway, it's time to get up. Valaki opogtat. Milyen korán... Senki nincs az ajtónál. Ja, jó, csak a miért nem?
Oké, anyják valaki meghalt a Forestben, senki sem menjen ki. Anyják, hogy a boltban mellettünk ott van van, hogy hívják, akció. Jó, figyeljetek, akkor menjünk a boltba, veszünk noodle-t. Kis kocogás! Szerelem! Nem akarja szerelni, lássuk. Noodles akartunk. Ő volt a memóriátékban! Hello! Oké, ez egy jó rámen lenne. $3, oké. Bazd meg, magam is az ajtót. Hey, take care of yourself! It's a football entity, man! Tanks! Ott egy ember. Na pont az akartam menni. Hey man! Rate up! Fú, ez a nonchalant walking szerintem egy alfa. Látszik, hogy alfa hím. Bazdmeg, én is így szoktam járni. Én is egy alfa hím vagyok. Fú, az az állkapocs. És az orr. Good afternoon, what happened here? Here you are walking home in your thoughts and you don't notice at all what's going on around you. What are you talking about? It's good that I'm observant and noticed from my Porsche how money fell out of your pocket. If it weren't for me, you would be without it now. Oh, you're right! These are my money! That's right. You see how considerate the people can be? Yeah, thank you. Alright man, have a good day. Glad I could help. Take the money, have a good day. Thank you again. Na, ő egy tényleg Sigma. Ő egy Sigma. De ő csak ezért ült kint a porcson. Na, megsütöm a ráment. Na, actually kurva jól néz ez a rámen. Beszélszemeid vannak, Sanyi. Nem tudok felállni. Mi a fasz történt? Hajnali egykor félnek meg. Jó, elaludtam és akkor tehát el kell vigyem a közébe. Konyhába. Jó, ennyi volt. Jó, bazdeg, bicska van nálam. Gyere, bazdeg, gyere! A bazdeg rossz ajtó. Merre kell menni? Merre kell menni, bazdeg? Ez a front door? Gyere, bazdeg, gyere! Gyere, papa! Papa! Ki fejembe vagyok fosva! Papa! Gyere, fátagok! Jó, késsel alszok! Bazdmeg, miért nem aludhatok késsel? Tényleg késsel akarok aludni! Hozzá vagyok már szokva!
nem így emlékszem a házra. A bátlagom! Na, végre megtaláltam. Elvesztettem. Ez az, minél többen tapossak át, minél többen tapossak át. Hallom, hogy locsolnak a lábam alatt. Na, ki vagy te? Rawwood Whispers, Broken Clock Whispers, az nem Whispers? Mennyire alszunk? Én mindig felkelek 8 előtt. That was a very strange dream. I need to get up, I want to use the bathroom. Várj, van morning woodom? Nincs. Legjobb játék. Így, kuka. A sulingban tényleg volt A sulingban volt egy olyan, hogy ilyen sarokba pisilő brigád. És a sarokba pisiltek, és sem tudták kitalálni, hogy kik azok. Szerintem nem kapták el őket. Bazzeg, ebben nagyon szar vagyok. Én vagyok a legjobb! Bazd meg! Akármelyik gombot nyomol, egyébként kitölti magától, szóval akármit iratok bele. Megint megérkezett a mailman. Hoz nekünk postát. Előzőleg korábban adott nekünk postát, akkor 8 óra volt, most 10. Ennyit késik? Én nagyon pedofil szemem van, hogy megerőszak amiket. Well, definitely see each other again. Tök még valamit jeppelt a csávó. Bazdek, hogy rossz az ár. Elkezdtem forré megölték a barátaimat. Aha. Egyáltalán nem aggasztó, hogy be tudok bújni a szekrényekbe. Na, ott van. Bazdek, valaki rám támad, pá. Nyakába szúrom. Vagy csak meghúzom, haha. Csavarúzom, mit fogsz te csinálni? Mi? Ja, értem, azért. Ha minden ajtókában baszódva a zárja, akkor... Jó, nem, ennek nem volt, mikor ez egy gyanús lett volna. Mert megint bealszok, nem akarok bealudni, Összeestem, bazeg, mi a fasz? Ez nő. Ugye van nálam még a kés. Hol van a késem? Most ezek nem csak izé. Ez
úgyse fogok találni, ugye? Annyira nekem kiadva, hogy bújjak el. Oké, szerintem valamit kell tegyek. Mentem répelve! Elmondja. Szóval megint betörtek. Én akkor megint itt valaki elfut. És lefutok. Jó, megint, hát... Bazeg, pont ilyenkor lép be! Oké, szóval... Jól van. Úgyis edzésre fogok menni mindjárt, akkor addig átöltözök edzés ruhába, meg hasonlók. Jó, akkor most... Mi most for real? Akár én azt tudok csinálni? Akkor te csak ennyit kell csinálni, csak dopamin függő szaragyam, az erre nem képes. Szóval elkaptak, hogy gyerekpót akartam nézni. Ez ki a faszom? Nem az öreg csávó volt az! Szóval nem az öreg csávó volt, hanem az a stranger volt, aki üzelt nekünk $100. Crazy! Crazy plot! Egyébként nem volt olyan jó. Aha. Jó! Actually nem volt olyan rossz játék. Szóval, hogy... Ő egyébként kurva szar volt egyébként, szóval hogy nem mert ilyen 10-ből legyen 4, soha több nem játszanám ezt újra. Max ilyen barátnak adom, hogy fosson be ő is, de egyébként nem volt annyira ijesztő. Néha nem volt egyáltalán mit kell csinálni, mert hogy oda volt írva, hogy toasted bread, és nem volt toaster. Amiben be tudtam volna toastolni a breadet. Köszönöm, hogy megnézték ezt a videót. Hogyha... Nem tudom, hogyha tetszett, akkor lehet, hogy még csinálok ilyet, ha nem, akkor csak halljatok meg.